Az új szomszéd második rész, és el is indultak a kártya múzeumba. Oda is értek a kártya múzeumhoz, ahol nagyon sok csillogós kártya tárult eléjük. Ó, nézd, Buggy! Ott ez egy limited edition Pepe kártya. Ó, nézd, Buggy! Ott van egy Double Trouble. Ó, nézzétek, ott egy Kevin De Bruyne, ami egy Giant. Miután sokat nézték a kártyákat, és ingyen volt a bemenetel, azután meg is mutatták egymás házát egymásnak. Először Kakaska mutatta meg a házát. Még elég kis karcsú volt. Volt egy nagyon erős Lewandowski kártyája, és volt egy zörgője. És itt szokott aludni. És utána Buggy és Bugi is megmutatták a házukat. Kakaska is megnézte az ő házukat. Nekik se volt sok dolog, de volt egy kocsijuk, ami Buggynak volt, és volt még közös pár kártyájuk, és itt volt a pénzük is, ami nagyon fontos volt számukra, mert minden ételt és mindent kellett venniük, de bővült egy barátsággal a listájuk, ezért nagyon örültek, hogy találkozhattak Kakaskával, és a szomszéduk lett.